Szép jó estét kívánok, köszöntöm az Agrárinfo nézőit. Nos, a korábbi évek gyakorlatát követve az Agrárminisztérium idén is elrendelte a tavaszi szezonális élelmiszer ellenőrzést. Március 21-e és április 18-a között zajlott ez az ország teljes területére. Az élelmiszer előállítók, forgalmazók, üzletekben, piacokban egyaránt ott voltak az ellenőrök. Ez a tavaszi élelmiszerlánc ellenőrzés a húsvéti ünnepekhez köthető gasztronómiai hagyományoknak megfelelő termékekre fókuszált, de ennek ellenére azért nagyon fontos volt az egyéb termékek vonatkozásában is. Vendégem pedig természetesen Szibert Gergely, Fejér megyei kormányhivatal agrárgyűjtői főosztályvezetője, megyei főállatorvos. Tisztelettel köszöntelek. Én is tisztelettel köszöntöm Önt is, és a nézőket is. No. Hát a Nébiknek ilyenkor azért van dolga bőven. Mi azt szeretnénk tudni, hiszen egy rövid híradóban már beszámoltunk róla, hogy mi minden történt. Kezdjük talán azzal, ami a húsvéti ünnepekhez köthető, hiszen ez valóban megmozdítja az egész országot, és egyáltalán nem mindegy, hogy mi kerül az asztalra. Igen, hatóságunk életében ez egy kiemelt terület, kiemelt időszak. Az ellenőreink sorra járták azokat az élelmiszer előállítókat, forgalmazókat, vendéglátó egységeket, amelyek a húsvéti ünnepkörhöz köthető élelmiszereket állítanak elő, vagy forgalmaznak. Egy-egy ilyen időszakban mindig vannak kiemelt termékek, amit nem csak leellenőrzünk, hanem mintát is veszünk, illetve olyan érdekességek, amire nagyon oda fókuszálunk. Ilyen volt idén például a különböző hipermarketekben kapható gyors fogyasztott alapanyagból a helyben előállított friss péksütemények, amelyeket kiemelten is ellenőriztünk, a többi ezen időszakban megszokott termékkörön túl, de borászati termékekből pedig mintavételek is történtek. Ugye az alap azért mindig a főtt vagy füstölt nyers vagy egyéb módon elkészített sonka. Én azt hiszem, hogy ez kiemelt figyelmet érdemelt. Természetesen ilyenkor nem csak az előállítóknál, hanem a fix forgalmazó helyeken, tehát húsboltokban, illetve olyan boltokban, amelyek húst készítményt is forgalmaznak, ellenőrizzük ezeket a termékeket, de megnézzük természetesen az ilyenkor szokásos kitelepüléseket, a vásárokat, amelyek csak szezonálisan vannak, de ott is természetesen csak megfelelő élelmiszert lehet forgalmazni. És hát a fontos a tojás és a húsvéti nyuszik, mert azért az elmúlt időszakban, bár egyre kevesebb, én arra figyeltem fel, hogy végig megnéztem néhány beszélgetésünket visszamenőleg, egyre inkább figyelnek az árusítók, a gazdák arra, hogy betartsák a szabályokat. Igen, tulajdonképpen ez megfigyelhető évről évre, hogy javulnak a tendenciák. Hát azért azt kell, hogy mondjam, hogy vannak egyrészt visszatérő problémák, meg egy-két újdonsággal is találkoztunk, amire eddig például nem volt példa. Ilyen volt, hogy egy fehérvári cukrászdába 9 tétel süteményt kellett a forgalomból kivonnunk, mert a cukrászda nem tudta bizonyítani az eredetét a süteményeknek, tehát nem volt összeköthető az előállító helyjel, nem volt meg az az összekötő kapocs, ami általában egy számla vagy szállító levél, hogy honnan is származott ez a termék. Ilyen esetben ez bizonytalan, élelmiszerbiztonsági szempontból veszélyesnek tekintendő, még akkor is, hogyha nem tudjuk valójában, hogy ez a termékbe bármilyen veszélyes anyag került-e, de ha nem tudja az eredetet bizonyítani egy forgalmazó, akkor az veszélyes terméknek számít, és ki kell vonnunk a forgalomból. Térjünk vissza a tojásra, hiszen a tojás hozzá nyuszi, és általában ezekkel azért szokott probléma lenni. Most itt elsősorban a nyers tojásokra gondolok. Hát igen, de ez az egész évre vonatkozik nyilván. Így van, tehát a több olyan étel okozta megbetegedésnek is az alapját néha a tojás szolgáltatja, ugye itt a szalmonella fertőzésekre kell gondolni. Mi ilyenkor egyrészt mind az előállító helyen, tehát
amikor már a letojt tojásokat egy tojáscsomagolóba elszállítják, ott végzünk ellenőrzéseket, ugyanis több előállító hely már fertőtleníti, illetve ozonkezeli a tojásokat, hogy még kisebb legyen ennek a tojás héján meglevő szalmonella baktériumnak a fertőző veszélye, de azért azt is tudnunk kell, hogy a magyarországi tojóállományok nagy többsége már mentesítve van ezen fertőző betegségtől, ahol ez viszont felüti a fejét, ott az állományok kiirtásra kerülnek, és az onnan származó tojások pedig megsemmisítésre. Tehát azt kell, hogy mondjam, hogy azok a tojások, amelyekkel a forgalmazásban találkozunk, azok mentes állományból származnak, és még egy részük egy plusz kezelésen is átesik, amelyet a jelölésen jelölnek az előállítók. Igen, ezre szerettem volna kitérni, hogy esztendőről esztendőre elmondjuk, hogy a jelöletlen tojásokat ne nagyon vásároljunk, de ugyanakkor a piacon az jelöletlen, mármint az őstermelői piacon. Így van, a kistermelőknek van egy olyan lehetősége, hogy bizonyos tojótyúk szám alatt ne jelöljék a tojást, de ebben az esetben a kistermelőnek fel kell tüntetnie a nevét, elérhetőségét, engedélyszámát, tehát minden olyan dolgot, amivel azért visszakövethető az a termék, és mi az ellenőrzéseink során úgynevezett nyomon követhetőségi ellenőrzést is végzünk, és ilyenkor megvizsgáljuk azt, hogy egyáltalán annak a forgalmazó kistermelőnek van-e olyan állatállománya, amelyből a terméket forgalmazza. Ugye szó esett már a frissen sütött pékárukról, azt hiszem, hogy ez is kiemelten fontos. Így van, hát a különböző szupermarketekbe, hipermarketekbe helyben készített friss pékárut lehet kapni. Ez ugye mindig valamilyen Mirelit termékből készül, a Mirelit terméket pedig elkészítés előtt tárolni kell, ilyenkor vizsgáljuk természetesen a hűtők állapotát. Az egyik hipermarketben problémát is tapasztaltunk, és ez a probléma abból fakad, hogy ezek nem egyedileg csomagolt, hanem nagy mennyiségben lecsomagolt termékek, és hogyha a csomagolást megbontották, de utána már nem zárták vissza ezt a csomagolást, és úgy helyezték vissza a mélyhűtőbe, és például ilyen esetben szennyezte magát a mélyhűtőt ez a visszarakott termék, ami szintén szabálysértés és élelmiszerbiztonsági kockázat. Tehát itt például ezt a hűtőt ki kellett takarítani, és a megfelelő eljárásrendet ki kellett ott helyben dolgozni, hogy ilyen ne történhessen meg. Mindig vissza kell zárni ilyen esetben az alapanyagtároló zacskót. Ugye a tojásokat már kérdeztem, mármint a csoki tojásokat, de erről is ugyanakkor a többi édesipari termékekkel mi a helyzet? Az édesipari termékeknél nagyon fontos az, hogy a jelölésen feltüntetett összetevőket tényleg tartalmazza-e az a termék, ugyanis csokoládénak csak a megfelelő magas kakaó tartalmú termékeket hívhatják, ezért is kell odafigyelni a fogyasztónak, hogy ha amennyiben csokoládé szerepel a megnevezésbe, akkor biztos, hogy az egy jobb minőségű termék, ez valószínűleg az árában is meg fog mutatkozni, és a hatóságnak pedig ellenőriznie kell azt, hogy az előállító az tényleg a megfelelő beltartalmat tünteti-e fel a terméken. Így húsvét tájékán is, mondom én, tehát a jeles ünnepeinken is kiemelt figyelmet érdemelnek a szeszes italok, a jófajta magyar borok, illetve az összes többi. Ezekkel mi a helyzet? Így van, idén is ellenőrzésre kerültek mind a borászatok, mind a forgalomba kerülő alkoholos italok. Mintát is kellett belőle venni, ez monitoring rendszerű mintavétel volt, tehát nem gyanú alapján vettük a mintát, hanem le kellett vennünk bizonyos tételekből borokat, és azt vizsgálatra küldeni. Ennek az eredménye, tehát a labor eredmények még nem érkeztek
vissza, de összességében elmondható, hogy mind a jelölésben, mind minden egyéb nem laborban mérendő összetevőkben a borok megfelelőek voltak. Az ellenőröknek ilyenkor figyelniük kell, kevesen tudják a nem előre csomagolt gyümölcsöt és zöldségeket is. Ugye néha magunk sem foglalkozunk azzal, hogy azért ezt jelölni kell, tehát származási zászlót kéne kitenni. Valljuk meg, hogy ez ritkán történik meg, de erre figyelnek-e az ellenőrök? Természetesen, hát jogszabály kötelezi a forgalmazót arra, hogy a származási helyet valamilyen módon jelölje. Erre szolgálnak ezek a zászlók is. Az ellenőrzéseink során ezt is nézzük, hát nem tudunk mindenhol ott lenni. Ugye ezekre van az a lehetősége a fogyasztónak. Én mindig azt szoktam tanácsolni, hogy elsősorban, ha jogszabálysértést tapasztal, akkor azt egyből a forgalmazó egység vezetőjével, vagy az ott lévő árusítókkal közölje, mert az a legjobb, leggyorsabb megoldása az apróbb jogszabálysértéseknek, de természetesen, ha bármilyen jogszabálysértést tapasztal, akkor azt vagy a Nébih zöld számán, vagy közvetlenül a járási hivatalba, vagy a megyei agrárügyi főosztályon megteheti. Azt kell, hogy mondjam, hogy tehát az agrárügyi főosztály feladatai köré tartozik mind a szezonális, mind a folyamatosan kapható zöldségek, gyümölcsök ellenőrzése is. Ez idén is megtörtént. Hát különböző minőségi problémák miatt azért kellett tételeket kivonni a forgalmazásból. Mielőtt összegzésre kérem, hogy milyen eredményekkel járt az ellenőrzés sorozat, egy kicsit azért vegyük sorba, hiszen hipermarketekről, kisüzletekről, nagyobb üzletekről beszéltünk, de akkor essék szó a piacokról, hiszen azt nagyon is jól tudjuk, hogy itt Fehérváron is a húsvéti ünnepkör keretében rendkívül fontos, hogy a piacok állapota milyen. Igen, tehát itt Fehérváron is nagy sikerrel működnek több helyen is piacok. Azt kell, hogy mondjam, hogy az általános tapasztalatunk jó. Tehát az ott forgalmazó kistermelők vagy forgalmazó egységek betartják a szabályokat. Tehát a kitelepülésekre vonatkozik ez elsősorban, a piacokon túl, tehát a belvárosi kitelepüléseket is ellenőrzik? Természetesen, hát ezeken a kitelepüléseken egyrészt ugye vendéglátóegységek települnek ki, és végzik a feladatukat. Itt teljes körű ellenőrzést végzünk, mind személyi higiéniára, mind technológiai higiéniára. Itt is el kell, hogy mondjam, hogy bár nem fehérvári, de Fejér megyei tapasztalat volt az egy érdekesség, hogy egy-egy ilyen egységnek kézmosóval rendelkeznie kell, és ez az egység rendelkezett is kézmosóval, de nem üzemelték be, hanem azt találták ki, hogy majd gumikesztyűvel védik a terméket. Ugye egyrészt kötelezettség a kézmosó hideg-meleg vízzel való ellátása és üzemeltetése, másfelől a gumikesztyűt általában rosszul használják a forgalmazó egységeknél, az ugye elkoszolódik, tehát attól, hogy felveszek egy gumikesztyűt, a reggel, nem este kell levennem, tehát sokkal jobb a megfelelő kézmosás és kézhigiéné betartása. Ebben az egységben is köteleznünk kellett a vállalkozót arra, hogy üzemelje be és használja ezt a kézmosót. Bár nyilván nem volt nagy forgalom, de a Velencei tó is éledezik, a Velencei tó környéke. Ott mi a helyzet? Így van, hát a hétvégén is volt valamilyen fesztivál, illetve kitelepülés. A fix előállító helyek, fix forgalmazó helyek már megkezdték a működésüket. Hát az időjárás nem nagyon kedvez nekik egyelőre, mert inkább hétköznapokon van jó idő, és hétvégeken rosszabb, de természetesen minden pillanatban be kell tartaniuk a jogszabályi előírásokat. Mi ezt folyamatosan ellenőrizzük. A kitelepülésen ott voltunk. Ez az előbb elmondott példa, ez ott volt tapasztalható.
sokan elfelejtik azt, hogy, hogy az egészségügyi kiskönyveket meg kell újítani, illetve mindenkinek rendelkezni kell ilyen kiskönyvvel. Ez is egy általános tapasztalat, hogy hogy hiányoznak ezek a, vagy a kitöltésük, vagy az egész egészségügyi kiskönyv. Aki ilyennel nem rendelkezik, az a forgalmazásban nem dolgozhat. Ezt tudomásul kell venni a vállalkozóknak. A másik általánosan megjelenő probléma, hogy a HACCP dokumentációkat nem megfelelően vezetik. Van egy alapkönyvük, illetve az alap kidolgozásra került, de azt folyamatosan, például hűtőhőmérsékleteket, takarítási utasítást, takarítási dokumentációt folyamatosan vezetni kell, ebben még azért hiányosságokat tapasztalunk. Most ugye nem a hiányosságra utazik értelemszerűen, hanem hogy feltárja, illetve segítsen abban az árusoknak, hogy minél jobb minőségű árut és hitelesen tegyék ezt ezekben az időszakokban, de ha összegzésre kérem, akkor milyen tapasztalatokkal bírnak az idén? Hát ahogy az a beszélgetésünk elején is említettem, javuló a tendencia. Majd 100 ellenőrzést végeztünk az élelmiszerfronton, sőt zöldséggyümölcs ellenőrzésekkel ez meghaladta a 100 ellenőrzést, és nem éri el a 10%-ot azon hiányosságok, illetve azon ellenőrzések száma, ahol valamilyen eljárást kellett indítanunk. Ami viszont számomra nagyon pozitív, hogy a forgalmazás, illetve a működés felfüggesztése egy esetben sem került sor. Ez azt jelenti, hogy olyan nagy kirívó szabálytalanságot nem tapasztaltunk, ami miatt egy üzletnek a működését időlegesen, vagy akár hosszabb időre fel kellett volna függesztenünk. No, hát ez jó hír mindenképpen. Nem sokára jön a nyár, nyilvánvaló, hogy akkor is lesznek ellenőrzések. Érdeklődéssel várjuk a híreket, hiszen ez fontos nyilván a Velencei tó környékén és Székesfehérváron is, mint közkedvelt turista szempontok alapján. No, akkor viszont most térjünk át valamire, ami szintén nagyon fontos, esztendőről esztendőre visszatér, nem tudjuk elhagyni, madárinfluenza pusztít megint. A Nébik közleménye szerint két Békés-megyei Hízólút telepen, egy Csongrád megyei Lúdállományban, illetve Bács-Kiskun megyében is tovább terjed. Beszéljünk egy kicsit a madárinfluenzáról alapból, erről a betegségről, mit kell tudnunk? Hát ez egy vírusos megbetegedése a madarainknak. Azt kell, hogy mondjam, hogy valamennyi madárfaj veszélyeztetett. Vannak egyes fajok, amelyek egészen jól tolerálják ezt a vírust, ilyenek például a vadlútfajok. Sajnos a házi baromfi állományokba, hogyha beüt ez a vírusos megbetegedés, akkor ott nagyon gyorsan elpusztítja az állomány nagyon nagy részét, illetve egészét. Ezért is kell nagyon odafigyelnünk erre a betegségre, a kártétele miatt. Minden évben, sőt azt kell, hogy mondjam, hogy évente most már többször is fellángol ez a betegség. A vadmadarak vonulásához kapcsolható, ahhoz köthető. Tehát ahogy a vadmadarak megérkeznek hazánkba, hozzák ezt a betegséget, ahogy mondtam, bennük ez a vírus jóval tovább túlél. És hogyha ezek a madarak képesek beszállni, illetve közösen mondjuk takarmányt elfogyasztani a házi madarakkal, akkor ez a betegség felüti a fejét az ártállományokban is. Most hát azt tudjuk, hogy az érintett települések felszámolása folyamatban van, egyébként ez 65 ezer baromfit érint, és nyilván tovább terjed. Hogy lehet megakadályozni ezen felül? Mire figyeljenek a gazdák? Hát egyrészt, ahogy jól említette, hogy meg kell akadályoznunk, hogy ez a vírus bejusson az állományunkba. Ezt úgy tehetjük meg, hogy az alomanyagot, illetve a takarmányt zártan tároljuk, tehát a vadmadaraktól elzárva oda a vadmadár ne tudjon beszállni, ahol ezeket a dolgokat tároljuk.
illetve a házi baromfi állományainknak az etetését is zártan oldjuk meg, tehát amikor a takarmányozás folyik, akkor a zárt területen legyen, fölülről is zártnak kell lenni természetesen, hogy a vadmadarak ne tudjanak leszállni. Több olyan problémával is találkoztunk, hogy a vadludak azonos területen fogyasztották a takarmányt, mint ahol a házi baromfiak, és ott meg is jelent ez a betegség. Tehát a zárt tartásnak ezen része, a zárt etetés, az alomanyag és a takarmány zárt tárolása a legfontosabb. Amennyiben mondjuk egy tojóállományban hirtelen a tojás szám csökken, vagy a tápanyagfelvétel, vagy az ivóvízfelvétel csökken, esetleg elhullások megjelennek, azonnal értesítsük az állatorvosunkat, vagy az állategészségügyi hatóságot, hogy ezek az elhullások vagy problémák kivizsgálásra kerülhessenek, hogy a lehető leggyorsabban be tudjunk avatkozni. Az eddigi tapasztalatok alapján, tehát mondjuk most ott van délen, ugye Csongrád és a Bács-Kiskun és itt tovább, de ez gyorsan terjed? Tehát ilyen értelemben veszélybe kerülhet a Dunántúl is? Hát azt kell, hogy mondjam, hogy ez a betegség bárhol felütheti a fejét, a vadmadarak bárhova oda tudnak szállni. Az a legfontosabb, hogy akadályozzuk meg a mi zártan tartott baromfi állományunkba a bejutást. Nem azonos a tartási technológia az Alföldön, illetve a Dunántúlon. Ugye a Fejér megyében sincsen például libatartás. A libákat teljesen más módon kell tartani, mint mondjuk a broiler csirkét, vagy a tojótyúk állományokat. Ebben mi szerencsésebbek vagyunk, mert mind a tojótyúkokat, mind a broilereket, amelyek Fejér megyében vannak, zárt ólakban tartják. Oda a vadmadarak bejutása sokkal kisebb eséllyel történik meg, mint mondjuk egy külterjesen tartott házilúd állományba. Ezért is általában ezeken a területeken jelennek meg, de volt már példa arra, hogy zárt tartási körülmények között is felütötte a fejét ez a betegség. Ezért mondom, hogy nagyon oda kell figyelni a járványügyi zártság betartására. No, hát érdeklődéssel figyeljük a történéseket. Természetesen bízunk benne, hogy megállt parancsolnak majd az állatorvos társadalom sok múlik nyilván, és a gazdákon nem különben. Nos, hát én köszönöm szépen, hogy megtisztelt, és bízom benne, hogy majd a következő időszakban is jó hírekről számolhatunk be, tehát nem csak a különböző élelmiszer ellenőrzési anomáliák, illetve a madárinfluenzáról tudunk beszélni. Köszönöm szépen, hogy megtisztelt. Én is köszönöm a lehetőséget. Kedves nézőink, Agrárinfót látták, vendégem Szibert Gergely megyei főállatorvos volt. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, viszontlátásra!